Sziasztok! A nevem Pozdorján. Ha még nem találkoztatok volna ilyen apró kavicsokból épült csövecskékben lakó rovarlárvával, mint én, hát elárulom, hogy én egy tegzes lárva vagyok. Tegez, értitek? Szóval, Pozdorján vagyok, és ebben a menő akváriumban lakom. Jó kis hely, van benne szellőztető, pumpa, aranyhomok, és nincsenek benne ragadozók, de erről majd később. Az aranyhomokból egy pár szemcsét be is építettem a csövecskémbe. Látjátok? Ha tetszik, nyomjatok egy lájkot. A szoba, ahol tartózkodunk, Papó szobája. Ő egy nyugdíjas természetismeret tanár és hobbikutató, aki mindent tud a patakról. Én meg eltanultam tőle egyet s mást. Azaz mindent, amit ő is tud. Sőt, annál többet is. És igen, jól látjátok, most is az olvasó szemüvegét keresi, ami most is a fején van. És hogy én hogy kerültem ide? Gőzöm sincs, de azt hiszem Papónak köze volt hozzá. Minden esetre, mióta az eszemet tudom, ebben a tartályban laktam. Aztán egy nap minden megváltozott. Most elmesélem, hogyan. Magyarország és Ausztria határvidékén az őrségben van egy patak. Messze a magas hegyek közt ered, majd sűrű erdőkön, mezőkön, falvakon átkanyarog. Úgy szeli át a dimbes-dombos táj völgyeit, mint egy patak. Aztán, mint a kéz az ujjaival, más, szintén távolról érkező patakokkal egyesül, hogy végül egy testesebb vízbe torkoljon. De ebben nincsen semmi rendkívüli, mert a patakok már csak ilyenek. Vagyis innen, a magasból nézve, ez az őrségi folyóvíz nem különbözik a többitől. Közelebbről szemügyre véve már észrevehető, hogy valahogy más a színe, máshogy áramlik és máshogy is tekereg. Még közelebbről nézve pedig kiderül, hogy ez a patak egészen különleges. És hogy miért különleges? Mert különleges lények lakják. Nincs ennél gyönyörűbb a világon. Lili! Lili! Megyek már! Lili! Megyek már! Mondtam már, hogy ebben a szerelésben krokodilokkal birkóztam a Nílus felső folyásán. Hogy te milyen gyönyörűséges vagy. Lili! Megyek már! Te meg milyen ronda? Segítség! Engem elraboltak! Vigyenek vissza! Én kérem, pataklakó vagyok! Patak állampolgár! Velem nem tehetnek ilyet, de nem ám! Ennek következményei lesznek! Csúnya következményei! Hogy... A tegzes expedíciót ezennel sikeressé nyilvánítom. Semmi akadálya, hogy leírjuk a tegzesek mindhárom csoportját. Teljes az osztálylétszám? Igen.
Szuper, akkor felelünk. Lilikém, mik azok a tegzesek? A tegzesek patakokban és folyókban laknak. 9-10 hónapon át élnek a csövecskéikben, amiket régies szóval tegeznek nevezünk. A lakócsövet abból építik, amit találnak a vízben. A felnőtt tegzesek már nem a víz alatt élnek. Elhagyják a tegeszt, szárnyuk nő, és repülnek a víz felett. Nem szabad őket bántani, mert kedvesek és szépek. Pompás. Hogy jellemeznéd a tegzesek 3 főcsoportját? Azt még nem tanultuk. Valóban? Akkor ha nincs ellenedre, elmondom. Jó, A tegzesek első csoportja félelmetes ragadozó. Saját gyártású selyemből készült fogóhálóval vadásznak, pontosabban halásznak. Apró élőlényeket ejtenek fogságba, majd szájszervükhöz húzzák az áldozatot és elfogyasztják. A második csoport a tegzeseken belül a borotválók. A kavicsokon tenyésző algaszőnyeget és baktériumkolóniákat legelik. Teljesen ártalmatlanok, nem jelentenek veszélyt sem a bolharákokra, sem bármi más állatra. Általában ott élnek, ahol sok a fény és kisebb a sodrás. De létezik a tegzesek népes családjában egy harmadik, nem kevésbé lenyűgöző csoport. Ők az aprítók. Vízbe hullott növényi részeken élnek. Az ő dolguk például a patakban sodródó falevelek felaprítása. De már elég is lesz. Vacsora? és ők? Ők nem éhesek? De biztosan. Mit tanultunk, mire van szüksége a 2 derék aprító tegzesnek? Falevérre hozok nekik. Ott van. Rendben, de utána asztalhoz. Asztalhoz. Hogy is hívjam az új patak lakót? Te, a régi lakó, ugyebár Pastorján vagy, te pedig egyenlőre a 2. számú. Legyen a neved Gamandor. Lili, mit Nem mondtam? sokára találkozunk. Jó étvágyat. Szevasz, haver! Jó, hogy jöttél, legalább nem leszek egyedül. Én Pozdorján vagyok, engem is ő nevezett el. Nekem tetszik a nevem, és neked hogy tetszik a Gamandor? Hogy mi van? Mi Mandor? Gamandor. A neved, hogy tetszik? Az én nevem Gamandor. Hát, az meg mi, hogy Gamandor? A fenyérgamandor ajakos növény. Júliustól szeptemberig virágzik, csipkészélű levelei a zsájáihoz hasonlatosak, egyetlen magyarországi élőhelye a Dunántúl, azon belül is a felső szölnöki határsáv. De az én nevemnek is van jelentése. Pozdorján. Érdekel, hogy mi az? Hát ez elaludt. Jó ét, Gamandor! Jó ét, Pozdorján! Hol volt, hol nem volt? Volt egyszer egy folyófolytonosság elmélet. Mindennek van eleje, közepe és vége, a meséknek és a folyóknak is. Az áramló vizeket a tudósok 3 szakaszra osztják fel. A legfelső szakaszon az aprító életmód jellemző, a víz szerves anyagban viszonylag szegény, oxigénben gazdag. Bocsánat. Az alsóbb szakaszokon a legelő, majd a szűrögető életmód. Papu. Gamandor, ébredj! Ne! Segítség! Engem elraboltak! Nem hiszem el, ma megint! Ez egy rémálom! Nem, ez a valóság! És nyugi, épp most szökünk.